Bennem, amikor megfogalmazódott az, hogy majd ha lesz egy kisbabám, akkor hogyan szeretném őt világra hozni. És nagyon-nagyon sokat gondolkodtam rajta, mert hogy az én születésem elég nehézkes volt. Én 2/9-es Apgárral születtem, sürgősségi császárral, és hát édesanyám elmondása szerint majdnem ott maradtunk mindketten a kórházban. Így nekem ez már alapból egy traumatikus pont volt, valahol tudatalatt a mai napig az, és én nem akartam beletörődni abba, hogy ezt majd nekem is valami hasonlóképpen kell csináljam majd a leendő gyermekemmel. Úgyhogy elkezdtem kutatni az opciókat, és teljesen véletlenül megtaláltam az otthonszülés lehetőségét, ami így elsőre furcsa volt, kicsit ijesztő, mert hát mit súlykolnak belénk, szülni kórházban kell, mert hogy itt a lehetőség, használjuk ki, éljünk vele, hogy szuper, fantasztikus orvosok kísérik, hát inkább jó lenne, ha kísérnék, de inkább vezetik a szüléseket, és nekem ez olyan nagyon ridegnek tűnt mindig is. El is kezdtem olvasni a témában, könyveket vettem, videókat néztem, történeteket olvastam, és annyira belemerültem, hogy ott én így teljesen eldöntöttem, hogy jó, otthon szeretnék majd szülni. Hát ez már csak a férjem torkán kellett lenyomnom valahogy, mert hogy amikor én ezt először felvetettem neki, akkor azt mondta, hogy szó sem lehet róla, hát szülni kórházban kell, kész. Ő is így nőtt fel, hogy ez volt a társadalmi norma, ez volt a természetes, hogy hát szülni kórházban szülünk, nem otthon. Hát mi vagyunk mi ős emberek, hogy otthon szüljünk. És én csak annyit kértem tőle, hogy egy bábai felkészítőre, illetve nem is felkészítőre, hanem egy információs alkalomra jöjjön el velem, hallgassuk meg online, és ebbe beleegyezett. Elkezdett ő is utána olvasni, videókat nézni, és annyira megtetszett neki, és annyira megértette azt, hogy én miért szeretném ezt az utat választani, hogy maximálisan támogatott, és mindenhova jött velem, végigcsináltuk a szülésfelkészítőt is, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon hálás vagyok neki ezért a nyitottságért. Ami nagyon érdekes, hogy nagyon-nagyon kevés embernek mondtuk el, hogy mi a tervünk. A saját családom se tudta, hogy otthon szeretnénk szülni, mert nagyon tartottam tőle, hogy ezért olyan nyomást helyeznek rám, ami miatt esetleg rossz érzéssel vágok majd bele ebbe. És tudtam, hogy eltántorítani semmi nem tudna, de nem szerettem volna rossz érzéssel szülni. Egy szombati napon iskolabál volt a városunkban, ahova mi a férjemmel elmentünk, és nagyon jól éreztük magunkat, még táncoltunk is, és 11 óra környékén elkezdtem érezni, hogy a derekamból elindult egy valamilyen furcsa érzés a hasam felé, és mondtam is a férjemnek, hogy hú, itt valami nagyon készülődik, a terminusom 5 nappal ezután a nap után lett volna, és mondtam neki, hogy menjünk haza, mert most már úgy nem érzem annyira jól magam, úgyhogy hazamentünk, és még másnap volt egy családi ebédünk, és ott is jöttek ezek a hullámok, ilyen nagyjából óránként. És emlékszem rá, hogy nagyon komoly pókerarcot kellett vágjak ahhoz, hogy a családom ne hívjon rám mentőt, mert hogy ezek már jóslófájások voltak, és így tudtam is, hogy hát akkor most nem sokára, akár pár órán belül be is indul a történet. Nagyjából hajnali 3 körül írtam először a bábámnak, hogy szerintem ma szülni fogunk. A férjem még próbáltam hagyni aludni, hogy tudjon ő is pihenni, én beálltam a zuhany alá, az nagyon-nagyon kellemes volt. A meleg víz végig nagyon-nagyon-nagyon sokat segített. Így ment ez egészen reggel 7-ig, amikor is szóltam, hogy na akkor most már úgy elég erőteljesek ezek a fájások, és hogy nagyon örülnénk neki, ha kijönne valaki. Úgyhogy 9 órára ki is ért hozzám másik bábám, aki megkérdezte, hogy megvizsgálhat-e, hogy tudjuk, hogy hol tart a folyamat,
És én már nagyon kíváncsi voltam rá, úgyhogy úgy voltam vele, hogy persze, természetesen nyugodtan. Iszonyú óvatos volt, nagyon-nagyon-nagyon finoman megvizsgált, és akkor mondta, hogy nagyjából olyan 3-4 centire vagyok kitágulva, úgyhogy ez még nagyon az eleje. Hát ez engem nagyon sokkolt, mert már akkor nehezen bírtam a fájásokkal, de mondta, hogy akkor most kezdődik az igazi vajúdás, és hogy most kezdődik a nehezebb része. Úgyhogy így nagyjából 11-ig el is voltunk a férjemmel ketten, szenvedgettem, de nagyon-nagyon támogató volt, végig ott volt velem, kérdezte, hogy mit tud csinálni, szó szerint a támaszom volt. És olyan 11 körül mondtam neki, hogy na akkor most legyen szíves, hívja fel a bábákat, mert nagyon nagy szükségem van rájuk. Már a jelenlétükre, tehát nem is arra, hogy bármit csináljanak, csak hogy ott legyenek, nekem az úgy biztonságot adott. Hát talán ilyen fél egy körül érkeztek ki, és akkor már nagyon-nagyon nehezen viseltem. Mondták, hogy feküdjek le, próbáljak meg pihenni 2 összehúzódás között. És hát ők közben leültek az étkezőasztalhoz, és elkezdtek beszélgetni. Nagyon halkan, tehát szinte észre se vettem, hogy ott vannak, és beszélgettek. És csak telt az idő, és beszélgettek tovább. És hát nekem vagy egy órába tellett, mire megmertem kérdezni, hogy ennyire nem halad a folyamat, hogy ők ott beszélgetnek, és hogy itt nem fog semmi történni belátható időn belül. És hát megnyugtattak, hogy dehogy nem, hát nagyon-nagyon-nagyon jól csinálod, de hát nem tudunk most még itt semmit segíteni, vagy nem, tehát hogy szépen halad a folyamat magától, mi csak itt vagyunk, hogy lássuk, hogy jól vagy, minden rendben, és nekem ez ilyen, szerintem ez így áttört valamit, hogy megnyugtattak, hogy akkor történnek a dolgok, hogy ott elkezdtek tolófájások is jönni, és akkor annak úgy nagyon-nagyon-nagyon megörültem, hogy már ennyire, akkor tényleg jól haladunk, szuper. Már nem bírtam tovább feküdni, úgyhogy felálltam, sétálgattam, és amikor jött egy tolóinger, akkor legugoltam, és úgy próbáltam tolni, és egy idő után elkezdtek körém gyűlni a lányok, nagyon érdekes volt, onnan tudtam, hogy na, akkor itt most már tényleg történik valami, és amikor így tényleg egyre jobban kúztak be alám, mellém, fölém, mindenhogyan, és ott megkérdeztem, hogy akkor most hol tartunk, hogy látszik-e már esetleg a feje? És az egyik bába mondta, hogy hát nyújj oda, nyugodtan nézd meg, érezd, tehát hogy te azt csinálsz, amit csak szeretnél. És amikor oda nyúltam és megéreztem a fejét, akkor egyszerűen egy olyan energialöketet kaptam, hogy elkezdtem iszonyatos erővel nyomni, és 2 fájáson belül megszületett a kislányom, féltérden álltam, és nagyon érdekes volt, mert abban a pillanatban, ahogy megszületett, az összes, minden fájdalmam azonnal, mintha elvágták volna, nagyon-nagyon jó érzés volt. És hát hála ennek a brutális energialöketnek egy picit sajnos repedtem is, de nem éreztem belőle egyébként semmit. És utána, ami a legértékesebb volt az egészben az, hogy 3 órával a szülés után 3-asban voltunk, és hihetetlen meghitt, és nyugodt környezet vett minket körül, és ezt a világ minden pénzért nem adnám. Tehát ezt az élményt, ez fantasztikus volt. És hát ugye a végén jött az, hogy a családomnak ezt el kellett mondani, mert hogy mikor megszületett a kisbabánk, akkor kérdezték, hogy ja, és akkor melyik kórházba kell menni látogatni? És mondtuk, hogy hát mi itthon vagyunk. Hát, hogy az hogy lehet? Hát, hogy mi itthon szültünk. És mikor apukám megérkezett hozzánk, neki az első kérdése az volt, hogy egyébként ez legális? Mert hogy nem baj, ha nem az, csak hogy őt érdekli. Úgyhogy a családom egyből meg is tudott látogatni. Nagyon-nagyon-nagyon jó érzés volt, hogy nem a kórházba kellett bejönniük. És igazából szerintem el is siklottak a felett, a tény felett, hogy nem kórházban vagyunk, hanem otthon, hanem mindenki annyira örült, hogy
hogy megszületett a kisbaba, és hogy jól vagyunk, boldogok vagyunk, hogy ez igazából akkor már nem is jött fel. És utána napokkal, hetekkel később kezdett el így a családba ez így, hogy ez mégis, hogy jött nekünk, hogy otthon szeretnénk szülni. És hát a mai napig furcsálják nagyon-nagyon sokan a családon belül is, de kifejezetten egyébként ismerősök. És ebből jön az a kérdés, hogy és nem féltél? És ez engem egyszerre megrémít, felháborít, és nem is tudom, tehát ettől én nagyon-nagyon-nagyon rosszul leszek, hogy valaki ezt így megkérdezi, hogy otthon, a saját otthonomban, békességben, nyugalomban világra hozni egy kisbabát, az miért félelmetesebb, mint egy kórházban, ahol vadidegenek vesznek körül, az egész légkör egy teljesen idegen, rideg hely, és nekem ez annyira furcsa, hogy jó, persze más a tapasztalatom, mert már tudom, hogy milyen otthon megélni ezeket, de én akkor féltem volna igazán, hogyha nekem kórházban kellett volna mindezt átélnem.